Esernyő, esernyő. Gyönyörű napos idő van ma ott, ahol Pokolyó barátunk él. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho! Tudod, hogy mi ez? Meg tudjátok mondani Pokolyónak, hogy mi ez? Esernyő! Esernyő! Úgy bizony, ez egy esernyő, Pokolyó. Esernyő! Nagyon jó! Az esernyő arra való, hogy... Igen, már értem. Pokolyó szeretné egyedül kitalálni. Ez igen, Pokolyó. Jól van, akkor hát... Ma gyönyörűen süt a nap. Bár kicsit, mintha a szél is fújna. Ó, nézd! Hisz ez Lula! Nyitható és csukható. Nagyon jó. Hoppá, Pokolyó. Ajaj. Hát onnan hogyan fogsz lejutni? Ja, már látom. Ahogy már mondtam, gyönyörű napos idő van ma, bár néha fúj a szél. Igen, Pokolyó, nézd csak meg egy kicsit jobban. Szerinted mire jó egy esernyő? Mintha valaki hápogna itt. Igen, Pokolyó, de jó ötlet! Pato! Pato! Mi ez? Pato. Hogy? Az esernyő ugrabugrál? Biztos? Pato! Nézd csak, Pato fészek! Semmi baj, Pato. Kikecmereghetsz. Eli! Ha-ho, Eli! Eli talán tudja, mire jó egy esernyő. Vajon Eli most hova megy? Csodálatos! Az esernyő erre is jó.
de használható ám valami másra is. És hamarosan... Pókolyó és barátai bőrigáznak. Ha csak... Pókolyó, szerinted mi védene meg benneteket attól, hogy csuromvizesek legyetek? Meg tudjátok mondani Pókolyónak, hogy mi védené meg az eső ellen? Az esernyő! Esernyő! Úgy bizony, Pókolyó. Az esernyő alatt nem ázol el. Éljen, Pókolyó! Hát... Mint ahogy már mondtam, gyönyörű, szellős, szeles, felhős, esős, napos idő köszöntött ma Pókolyóra és barátaira. De hála nektek, na meg Pókolyónak, senki sem ázott el. Pápá, nem sokára találkozunk. Pókolyó! Egy kis felhő. Ha-hó, Pókolyó! Ha-ha! Pókolyónak ma nagyon jó napja lesz. Játszani megy a barátjához, Patóhoz. Mi ez? Azt hiszem, ez egy árnyék. Igen. És úgy látszik, az árnyék téged követ, Pókolyó. Vajon minek az árnyéka lehet? Meg tudjátok mondani Pókolyónak, hogy minek az árnyéka ez? Igen, ez egy kis felhő. De vajon honnan jött? Itt van Pato. Ő talán tud segíteni. Igen. Hát, ugye így már nem annyira vicces, Pato. Hű, Patónak sem tetszik ez a felhő. Szerintem sír a kis felhő. Felhő sír? Furcsa. Ha nem tudnám, hogy lehetetlen, azt hinném, hogy sír. De tényleg sír. Megbántódott. Vajon most mit csinálsz, Pókolyó? Támadt egy ötleted? Mi az? Felhő. Értem már. Beszélni szeretnél a felhővel. Csodás ötlet, Pókolyó. De nem biztos, hogy a felhő hal téged.
kiabálba. Tű, ez remek ötlet, Pokolyó. Ha együtt kiabáltak mindannyian, a kis felhő biztos meghalt titeket. Felhő, felhő! Sikerült! Szerintem a kis felhő szeret téged, Pokolyó. És szerintem talán... lehetséges ez? Azt hiszem, a kis felhő csak barátkozni szeretett volna. Barát. Pokolyó, felhő, barátok? Barátok. Szerintem a felhő szeretné elvinni a két új barátját egy kis utazásra. Téged is, Pato! Micsoda móka! Itt van Lula! És itt van Eli! Nézd, Eli! Pokolyó és Pato új barátot talált! Hát igen, ahogy mondani szoktam, semmi sem teszi annyira ragyogóvá a napunkat, mint amikor új barátokra lelünk. Éljen, Pokolyó! Pápá, nem sokára találkozunk. Pokolyó! A csuklás. Ott van Pokolyó a barátaival. Úgy látszik, egy tornyot építenek. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho! Ha-ho, Eli! Ha-ho, Pato! Ügyes vagy, Eli! Most tényleg mindenki együtt dolgozik azon, hogy fölépüljön a torony. Ajaj, mi baja van Pátónak, Pokolyó? Miért adja ki ezeket a furcsa hangokat? Meg tudja mondani valaki Pokolyónak és a többieknek, hogy mi történik Pátóval? Csukli! Pátó csuklik! Úgy bizony, Pátó csuklik. Csuklik. Ne félj, Pato, a csuklás miatt nem kell aggódnod. De azért elég zavaró tud lenni. Szeretnél megszabadulni a csuklástól, Pato? Találjuk ki együtt, hogyan mulasszuk el Pato csuklását. Úgy hallom, Elinek támadt egy ötlete. Hú. Mit csinál Eli? Ah, Eli azt akarja, hogy Pato tartsa vissza a lélegzetét. Jó ötlet, Eli. Kipróbálod, Pato? Rendben van, Pato. Háromra vegyél egy jó, mély lélegzetet. Egy, kettő, három. Nagyszerű, Pato. Ez biztos segít. Ó, pedig annyira jó ötletnek tűnt. Ó, neked is van egy ötleted, Pokolyó. Ó, mit csinál Pokolyó? Értem már. Szerinted, ha Pato fejen állna, elmúlna a csuklása. Na, mit gondolsz, Pato?
Kipróbálod? Szerintem ez most lehet, hogy bejött. Sajnos nem. Pedig ez is nagyon jó ötletnek tűnt, Pokolyó. Mi az, Eli? Szerinted, ha fél lábon ugrálna, akkor múlna el a csuklása? Mit gondolsz, Pato? Ez tényleg elég vicces, de ki tudja, hát ha segít. Ugráljunk fél lábon mindannyian, hogy Pato jobban érezze magát. Azért érdemes volt ezt is megpróbálni. Most meg mit csinál, Pokolyó? Csíííí! Visszatartja a lélegzetét, fejen áll, és közben fél lábon ugrál. Mit szólsz hozzá, Pato? Hé, gyere ide, Pokolyó! Nekem is eszembe jutott egy jó módszer a csuklás megszüntetésére. Viszont ez meglepetés, Pato nem tudhat róla. A csuklást úgy is elmulaszthatod, ha megijeszted azt, aki csuklik. Mondjuk odaosonsz mögé, és azt kiáltod, bú! Bú! Nem. Gyertek vissza. Pato nem tudhat arról, hogy meg akarjátok ijeszteni. Meglepetés kell legyen. Elbújni. Ez aztán a jó ötlet, Pokolyó. Hogy ez nekem miért nem jutott az eszembe? Támadt még egy ötletem. Kiáltsuk együtt Pokolyóval és Elivel mindannyian azt, hogy bú. Akkor hát háromra mindannyian kiáltsuk azt, hogy bú. Kész vagytok? Egy, kettő, három. Bú! Ajaj, Pato nem ijedt meg. A torony viszont billegni kezdett. Mögötted, Pato! Pato, vigyázz! Nincs csukla. A meglepetés, ami mindenkit meglepet, elmulasztotta Pato csuklását. Éljen az együttműködés! Éljen, Pokolyó! Éljen a csuklás! Pápa! Ajaj, most nekem kezdődik. Nem sokára találkozunk, de... Pokolyó! A mag. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho! Mi ez? Várjunk csak. Úgy néz ki, mint egy óriási mag. Ugye tudod, hogy mit csinálunk a magokkal, Pokolyó? Szerintetek ezt csináljuk a magokkal? A fejünkre tesszük. Nem! Az italunkba tesszük. Igen? Nem tesszük bele! Elültetjük? Igen! Elültetjük! Úgy bizony! Biztos vagyok benne, hogy hamarosan valami szép dolog nő ki abból a magból. Jól megvárakoztat minket, igaz? Tudjátok, a növekedéshez idő kell. Mi az, Pokolyó? Valami baj van? Jaj, értem már. Vécére kell menned.
Addig vigyázunk a magra, jó? Csies! Ahó, szundi madár! Szép kis mag, igaz? Várj, most mit csinálsz? Ó, ugye így már jobb, Pokolyó? Remek, mert el kell mondanom valamit. Az a helyzet, hogy a magodat... Szundi madár! Semmi baj, Pokolyó. Szundi madár csak egy kis finomságra vágyott. Most már minden rendben van. Nézzétek, itt van Lula. Ha-ho, Lula. Ajaj, Pokolyó, ébredj fel! Ébredj! Jajaj. Talán, ha ti is kiabálnátok velem, fel tudnánk ébreszteni Pokolyót. Mehet? Ébredj, Pokolyó! Ébresztő! Ja, értem. Lula csak játszani akart. Így tényleg biztonságban lesz a magot, Pokolyó. Ha-ho, Pato! Jaj, Pato, tudom, úgy néz ki, mint egy tojás, de ez igazából egy... Ajaj. Mi ez? Na így most már tényleg biztonságban lesz a magot, Pokolyó. Senki sem tud hozzáférni. Nézzétek! Csodás! Ha-ho, Eli! Vigyázz! Ó, hát ez nagyon nem jó. Jaj, Pokolyó, Eli nem szándékosan lépett rá a virágodra. Őt viszont elkapta a csapdád. Nem! Ajaj, Lula! Hű, nézzétek csak! Mennyi mag! Megmondja valaki Pokolyónak, mi lesz ezekből a magokból? Virág! Egy csomó virág! Úgy bizony, sok-sok virág! Jut belőlük mindenkinek! Éljen, Pokolyó! Ó, és persze, éljenek a barátok! Pápá, nem sokára találkozunk. Pokolyó! Dupla buborék. Itt van Lula. Ahó, Lula. Hű, vajon mit figyel ennyire? Nagyon izgatott. Tű, nézzétek, egy buborék! Hát ezt várta Lula annyira. Vigyázz, Lula, nehogy... Kipukkazd. Ajaj. Tudod, Lula, a buborékok könnyen kipukkadnak. Fölötted van, Lula, gyorsan!
Tudod, ott, ahol buborék van, kell, hogy legyen egy buborék fújó is. Ti tudjátok-e, hogy ki fújja a buborékokat? Pokolyó! Úgy bizony! Nézzétek, ez Pokolyó, és Eli is itt van. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho, Eli! Ha-ha! Szóval te fújtad a buborékokat. Buborék! Megmutatnád, hogy csináltad, Pokolyó? Igen, szóval beleteszed a pálcát a folyadékba, és utána fújsz egyet, hogy buborék legyen. Ez remek! Buborék! Most Eli is szeretne buborékot fújni. Ó, ugye gyönyörűek ezek a buborékok. Micsoda óriás buborék! Ügyes vagy, Eli! Buborék! Ha-ha! Oda nézzetek! Hey, egy pillanat, mit csináltok? Ajjaj. Pedig annyira jól éreztük magunkat. Nézzétek szegény Lulát. Ő folytatná a buborék vadászatot. Pokolyó, kérlek, fúj pár buborékot Lulának. Nincs buborék. Hát akkor te, Eli. Csak egy buborékot. Lulának. Szerintem Lulának hiányoznak a buborékok. Kár, hogy nincs több buborék, igaz? Hiába. Pokolyó sem tud Lulának buborékot fújni, és Eli sem. Na, nézzük csak. Pokolyó folyadék nélkül nem tud buborékot fújni. De Eli sem tud, a pálca nélkül. Segítenétek Pokolyónak és Elinek? Mit csináljanak, hogy újra tudjanak buborékot fújni? Közösen! Együtt használják! Együtt? Tű, ez igazán remek ötlet. Na, így már mindjárt más. Buborék! Eli és Pokolyó, ügyesek vagytok. Közösen használjátok a buborék fújót, és együtt fújtok buborékokat Lulának. Szerintem úgy jobb játszani, ha megosztozol a játékaidon a barátaiddal. Kérdezz csak meg Lulát! Éljen Pokolyó, és Eli, és Lula! Pápa, nem sokára találkozunk.
jó! A szökevény kalap. Csű, nézzétek, itt jön Pokolyó. Ahó, Pokolyó! Ahó! Hoppá, ajjaj! Minden rendben, Pokolyó! Megmondanátok Pokolyónak, mi fúj mindent össze-vissza? A szél! A szél! A szél! Úgy bizony, a szél! Nézzétek, itt jön Pátó! Ahó, Pátó! Hoppá! Hajaj, a szél elsodorta a kalapodat. Pátó, mi a baj? Pátó, kérlek, szeretnék segíteni rajtad, de nem tudok, ha nem mondod el, mi a baj. Tessék, Pátó, azt mondod, kalap nélkül viccesen néz ki a fejed. De Pátó! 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 Játszunk! Pátó! Tűha, milyen elegáns madárfészek kalap. Most már mész játszani? Ajjaj! Pátó, Pátó! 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 Pátó, miért bujkálsz Pokolyó elől? Ó, attól félsz, hogy kinevet a csupasz fejed miatt? Pátó! Játszunk! Hát igen, ez a baj a felhő kalapokkal. Hajlamosak elsodródni. Pátó, biztos, hogy virágcserepet akarsz hordani kalapként? Ajaj, ez nagyon nem te vagy. Tű, ez még kevésbé. Ez egy kicsit furcsa. Ebben úgy nézel ki, mint... Ez most már egyre nevetségesebb. Mondjuk meg együtt Pátónak, hogy hagyja abba. Hagyd abba! Elég! Jó, ez kalapnak megteszi. De most komolyan, kalap nélkül is jól nézel ki, Pátó. Ajaj. Szegény Pátó, nagyon el van keseredve. Pátó attól fél, hogy kineveted a csupasz feje miatt, Pokolyó. Tudod, Pátó, vannak olyan dolgok, amiket nem szeretünk önmagunkban. Eli úgy gondolja, hogy túl nagy a füle. Szundi madárka pedig azt szeretné, ha nem volna ilyen fura a színe. Na és te, Pokolyó?
kicsi vagyok. Pokolyó meg kicsinek tartja magát. Hogy én? Hát az a helyzet, hogy én tökéletes vagyok. Nem, igazából én meg túl nagy vagyok. De a barátok nem veszik észre az ilyesmit. Ők azt szeretik, aki vagy, és nem a külsődet. Na és ti? Szeretitek Pátót így kalap nélkül is? Igen, igen, szeretünk! Így kalap nélkül is. Pátó, játszunk! Éljen Pátó! És a csupasz feje! Éljen Pokolyó! Pápá, nem sokára találkozunk! Pokolyó! A varázslatos locsolókanna. Micsoda hőség van ma Pokolyó világában! Nézzétek csak! Ott van Eli. Próbál hűsölni. Ahó, Eli! Te sem láttad még ma Pokolyót, igaz, Eli? Ez furcsa. Általában szereti ezt a nagy forróságot. Tudom már, biztos Pátóval van. Szia, Eli! És ott van Pátó. Úgy látom, ő is hűsöl. Pátó, nem láttad véletlenül Pokolyót? Bocsánat, Pátó, de ez nem volt, vagy... Elnézést, Pátó, de még most sem értem pontosan, hogy mit akarsz mondani. Jól van, hát akkor tovább keresem. Elnézést a zavarásért, Pátó. Vajon hol lehet Pokolyó? Na végre megvagy! Ahó, Pokolyó! Ahó, Lula! Ha-ha! Nézzétek, Pokolyó zenélő virága! Virág! Zene! Pokolyó nagyon szereti a zenélő virágát. Tudtátok, hogy... Szóval szerintem a világon egyedül csak Pokolyónak van zenélő virága. Úgy látszik üres Pokolyó. Még zene? Igen, jó lenne hallgatni még egy kis zenét. De Pokolyó, hogy tudna zenélni a virágot, hogyha üres a locsolókannád? Tud valaki segíteni Pokolyónak? Hozz még vizet! Még vizet! Úgy látszik, a vízcsap is elapadt ebben a nagy forróságban. De legalább a kannát megtöltötted, hogy meglocsolhasd a virágodat. Virág. Szegény Pátó, biztos szörnyen szomjas. Ó, Pokolyó, ez nagyon kedves tőled. Adtál egy kis vizet Pátónak. Virág. Vajon mire készül? Értem már. Eli ebben a nagy hőségben egy finom hűsítő fürdőre vágyik. Remek ötlet! Az elefántok mindennél jobban szeretik a finom hűsítő fürdőt.
Ajjaj, nem maradt víz. Lőttek Eli fürdőjének, pedig annyira készült rá. Pókolyó, ez aztán a jó cselekedet. Eli már is sokkal jobban érzi magát. De most nem kellene a... Virág. Ajjaj. Úgy látszik, Pokolyó az összes vizet elhasználta arra, hogy segítsen a barátain. De most a virágnak nem maradt víz. Ne félj, Pokolyó. Szerintem valaki segíteni fog rajtad. Azt hiszem, az a valaki már el is indult. Megmondanátok Pokolyónak, hogy ki jön? Eli és Pátó! Hát ez nagyszerű. De szerintem a virágnak több kellene. Zene. Csíha! Hát ehhez mit szóltok? Úgy látszik, olyankor, amikor a barátok segítenek egymáson, varázslatos dolgok történnek. Éljen Pokolyó! Pápá, nem sokára találkozunk. Pokolyó! Eli pöttyei. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho, Pátó! Ha-ha! Piknikezni fogtok? Eli! Értem már! Tyű, micsoda remek ötlet! Eli nagyon szeret piknikezni. Ajaj, Eli valahogy olyan más lett, nem? Igen, Eli, mintha valami megváltozott volna a külsődön. Meg tudja mondani valaki Elinek, hogy most mitől néz ki másképp? Jó, semmi baj, Eli. Úgy látszik, összeszedtél valamit. De ne félj. Pokolyó, Pátó, ne fussatok el Elitől. Az elefánt pöttyöktől nem kell megijedni. Eli ágyba bújik egy kicsit, pihen, és utána sokkal jobban lesz. Ennyi az egész. Szerintem Pokolyónak támadt egy ötlete. Tyű, ez csodálatos! Figyelj, Eli, ha bármire szükséged van, csak rázd meg ezt a kis csengőt. Pokolyó és Pátó azonnal itt terem és segít. Hát jól van, akkor ti ketten most mehettek is piknikezni. Figyeljetek csak!
Úgy hallom, Eli segítséget kér. Ó, szerintem Eli szomjas. Igen, így néz. Nagyszerű. Akkor most már mehettek is. Piknik! Ajjaj, már megint. Vajon most mit szeretne? Aha. Vanília. Csoki és puncsfagyit kér. Kis papírernyővel. Rendben. Hát, ha jól értem, Eli locsolókannát szeretne. Meg egy gördeszkát, egy rádiót, egy telefont és még egy csomó minden mást. Jaj, Eli, szerintem most már jobban vagy. Meg tudjátok mondani Elinek, miből gondoljuk, hogy jobban van? Eltűntek a pöttyei! Úgy bizony, eltűntek a pöttyei. Nincs több pötty. Eli, szerintem elfáradtak. Tudod, egész nap a te kívánságaidat teljesítették. Vajon Eli most hová megy? Igen, úgy látom, a barátaink mégiscsak piknikeznek egy jót. És annak külön örülök, hogy most már te is velük vagy, Eli. Éljen a piknik! Éljen pokolyó! Pápa, nem sokára találkozunk. Gyerünk pokolyó! Pato zuhanyozik. Ó, nézzétek, itt van Pato. Ahó, Pato! Mik ezek? Szappan, kefe és egy törölköző. Mit csinálsz velük? Á, szóval zuhanyozni fogsz. Nagyszerű. Ajaj. Mi történt? Eltűnt Pato szappan, a hátkeféje, sőt, még a törölközője is. Hogy fog így zuhanyozni? Csendes pihenő Szundi madárral. Fürdősapka. Fürdősapka! Egy baba? Baba!
Egy telefon. Telefon. Szia! Telefon! Ajaj. Jó ét. Látja valaki Pátó szappanját? Ott van! Ott a szappan! Ügyesek vagytok! Megtaláltátok! Látja valaki Pátó keféjét? Elinél van! Elinél van a kefe! Mi az ott a rolleren? Az a törülköző! A törülköző! Ajjaj! Pátó nagyon mérges, hogy elvettétek a holmiait. Polip mondja! Polip mondja! És most következzék a Polip mondja. Ez egy remek játék. Az a lényeg, hogy mindenki feláll és azt csinálja, amit Polip mond. Polip mondja, ugráljatok! Ez az, ugráljatok! Polip mondja, tapsoljatok! Gyerünk, tapsoljatok! Ez az, tapsoljatok! Polip mondja, pörögjetek! Pörögjetek! Nagyon jó! Polip mondja! Ennyi volt! Ajaj, Pátó hátkeféje és szappanja. Pátó, a szappanod itt van. Pátó kéri a hátkeféjét. És kéri a törülközőjét. Éljen a fürdés és a törülközés. Énekeljünk. I take a shower wearing my shower cap. I use the soap and then the brush. I take a shower wearing my shower. I use the soap and then the brush. And when I finish, I use the towel. And when I finish, then the phone rings. Magyar hangok. Galambos Péter. Kisvide Dorka. További magyar hangok. Kalmár Lili, Tóth Luca, Tóth Márk, Pál Dani. A szinkront a KEDD megbízásából a Masterfilm Digital készítette.